Lazítás. A dohányzás fénypontja az evés utáni rágyújtás. Az étkezés olyan alkalom, amikor abbahagyjuk a munkát, nyugodtan leülünk, csillapítjuk éhünket, szomjunkat, tökéletesen ellazulunk. Szerencsétlen dohányos azonban nem tud megnyugodni, mert egy másfajta éhséget is ki kell elégítenie. Úgy gondol a cigarettára, mintha az lenne a hab a tortán, pedig a kis szörnyecske az, aki élelemért kiállt. Egy nikotinista sosem tud teljesen ellazulni, és ez az évek során csak egyre rosszabb lesz. Bolygónk legnyugtalanabb lakói nem a nem dohányzók, hanem az 50-es láncdohányos üzletemberek, akik egyfolytában köhögnek, köpködnek, magas vérnyomással küszködnek, és rettentő ingerlékenyek. Ilyenkor a cigaretta már részben sem tudja megszüntetni az általa előidézett tüneteket. Kezd el figyelni a dohányosokat, különösen akkor, ha nem gyújthatnak rá. Észre fogod venni, hogy a szájuk körül van a kezük, vagy malmoznak, vagy dobolnak a lábukkal, vagy a hajukat tekergetik, vagy a fogukat csikorgatják. A dohányosok nem nyugodtak. Már elfelejtették, milyen is teljesen ellazulni. Ez lesz az egyik igazi örömforrás, amely rád vár. A dohányos helyzete olyan, mint a húsevő virág fogságába esett légyé. Először a légy szívja a virág nektárját. Aztán hirtelen fordul a kocka, és a virág kezdi eszegetni a legyet. Nincs hát itt az ideje, hogy kimásszunk a virágkehelyből. Többszörös ösztönzők. Természetesen nem arról lesz szó, amikor egyszerre szívunk 2 vagy több cigarettát. Amikor ez történik, csak arra tudsz gondolni, vajon miért gyújtottad meg az elsőt. Egyszer megégettem a tenyeremet, mert megpróbáltam a számba dugni a cigit, pedig ott már égett egy. Ez nem akkora hülyeség, mint hogy hangzik. Ahogy már említettem, egy idő után a cigaretta nem csökkenti a hiányérzetet, és még dohányzás közben is rágyújtanánk. Ez a láncdohányos szörnyű frusztrációja. Ha épp szükséged lenne egy kis extra lendületre, már amúgy is dohányzol. Ez az, amiért sok erős dohányos nyúl az italhoz, vagy más drogokhoz. De eltértem a tárgytól. Többszörös ösztönzőnek azt nevezem, amikor egyszerre több jelentkezik a számunkra megszokott dohányzási okokból. Ilyenek például a bulik, esküvők, éttermi vacsorák. Ezek az alkalmak egyszerre stresszesek és lazítóak. Ellentmondásosnak hangzik? Pedig nem az. A társasági élet minden formája lehet stresszes, még a barátainkkal is. Ugyanakkor szeretnénk ellazulni és jól érezni magunkat. Hadd tegyem még világosabbá. Nem a cigaretta olyan különleges, mint az alkalom. Ha egyszer sikerül megszabadulni a cigarettától, ezek az alkalmak még élvezetesebbek. A stressz helyzetek kevésbé lesznek idegesítők. Jól figyelj, mindjárt kifejtem, mire is gondolok. Miről mondjunk le? Egyáltalán semmiről. Az agymosás azzal áltat minket, hogy gyengék vagyunk, hogy a cigaretta nélkülözhetetlen, a dohányzás abbahagyása pedig ürességet okoz. Vézd jól az eszedbe. A cigaretta nem megszünteti az ürességet, hanem okozza. Testünk a természet legkifinomultabb alkotása. Mindegy, hogy a teremtésben hiszel, a természetes szelekcióban, vagy a kettő valamilyen kombinációjában. Mindegy, hogy ki vagy milyen rendszer tervezte a szervezetünket. Ezerszer ügyesebb volt, mint mi. Ha a teremtőnk, vagy a minket előállító folyamat azt akarta volna, hogy dohányozzunk, bizonyára tervezett volna valamiféle filtert, hogy ki tudjuk szűrni a mérgeket, és nem feledkezett volna meg a kéményről sem. A teremtő mégsem feledkezett meg rólunk teljesen. Felszerelt minket egy üzembiztos figyelmeztető rendszerrel. Köhögünk, émelygünk, megbetegszünk. Ezeket az intőjeleket persze saját felelősségünkre figyelmen kívül hagyhatjuk. Az az igazság, hogy semmiről sem kell lemondanunk. Ha sikerül kihajtani testünkből a nikotinszörnyet, agyunkat pedig függetleníteni az agymosástól, nem lesz szükségünk többé cigarettára. Gondolj bele, a cigaretta csak megnehezíti a dolgunkat a társasági összejöveteleken is. Egyik kezünkben pohár, a másikban cigi. Közben folyton hamuzni kell. Ráadásul igyekszünk a füstöt
beszélgető társainktól a lehető legmesszebb fújni, és még azon is aggódhatunk, vajon érzik-e, milyen büdös a szánk, és látják-e, milyen sárgák a fogaink. Tehát nincs miről lemondanunk, viszont csodás dolgokat nyerhetünk. Amikor a dohányosok a leszokást fontolgatják, gondolataik, az anyagiak, az egészségük és a társadalmi elvárások körül forognak. Természetesen ezek is érvényes és fontos indokok, de én állítom, hogy a legtöbbet lelkünk nyeri, mégpedig a következők miatt. Visszanyerjük magabiztosságunkat, bátorságunkat. Felszabadulunk a rabszolgaság alól. Nem a sötét árnyaktól kísértve telik az életünk. Nem kell többé attól félnünk, hogy a társadalom fele elítél minket, miközben még saját magunkról is rossz véleménnyel vagyunk. Milyen csodálatos szabadnak lenni. Önkéntes rabszolgaság. A leszokásra általában 3 fő indok sarkalja a dohányosokat. A cigaretta egészséget károsító hatása, anyagi vonzata és a társadalmi megkülönböztetés. A legfontosabbat hajlamosak elfelejteni. Ez szörnyű kábítószer okozta agymosásnak tökéletes rabszolgaság az eredménye. Emlékszem, még dohányos koromban micsoda megpróbáltatás volt templomba menni. Még a saját lányom esküvőjén is azt kívántam, bárcsak vége lenne már az egésznek, hogy kimehessek és szívhassak egy slukkot. Rágyújtanak, nagyot szippantanak, és arra gondolnak, milyen jó is nekik, megkapták a jutalmukat, sőt, sajnálják szegény nem dohányzókat, akik nem jutnak hozzá ehhez a kis ajándékhoz. Arra is jól emlékszem, amikor a kollégáimmal bowlingoztam. Tél volt, úgyhogy azt hazudtam, felfáztam, ezért kell 5 percenként a WC-re rohangálnom, pedig csak egy-egy slukra szaladtam ki. Figyelem, ezt nem egy 14 éves iskolás tette, hanem egy 40 éves mérlegképes könyvelő. Hát nem szánalomra méltó. Nem élveztem a játékot, mert alig vártam, hogy újra kint cigizhessek. Pedig azért voltam ott, hogy kikapcsolódjak és hódoljak a kedvenc hobbimnak. Számtalan öröme van a nem dohányosnak. Számomra a legnagyobb mégis az volt, hogy megszabadultam a rabszolgaságból, és újra élvezni tudtam az életem egészét anélkül, hogy egyik felét a cigaretta utáni folytonos ácsingózással kellett volna töltenem. Ráadásul azt kívánva, bár ne tenném. A dohányosok végség jól az eszükbe, hogy amikor nem dohányosok házában vagy társaságában vannak, nem azok álszentségének, hanem a saját magukban lakozó kis szörnyetegnek az áldozatai. Rengeteget fogok spórolni. Nem győzöm eléggé hangsúlyozni, hogy az agymosás nehezíti a dohányzás abbahagyását. Minél jobban sikerül kiküszöbölni az agymosás hatásait, annál könnyebben fogunk leszokni. Alkalmanként vitába keveredek megrögzött dohányosokkal. Az én definícióm szerint az számít megrögzött dohányosnak, aki megengedheti magának, hogy annyi cigit vegyen, amennyit csak elbír szívni, és nem érdekli a dohányzásnak az egészségére gyakorolt káros hatása, sem a társadalom megítélése. Manapság egyre kevesebb ilyet találni. Egy megrögzött dohányossal azonban hiába vitázunk, úgyis azt fogja mondani, hogy megengedheti magának, mivel hetente csak ennyibe és ennyibe kerül. Amikor konzultációim során ehhez a kérdéshez érkezünk, a dohányosok gyakran azt kezdik el bizonygatni, hogy őket mennyire nem érdekli a pénz. Gondold ezt tovább, és kérdezd meg magadtól, hogyan lehetséges az, hogy az élet más területein még apró kellemetlenségeket is vállalunk, ha pár forintot spórolhatunk. Cigarettára mégis ezreket költünk, szemrebbenés nélkül. Az egészség. A dohányzással kapcsolatban ezen a területen a legerősebb az agymosás. A dohányosok azt hiszik, tisztában vannak az egészségükre leselkedő veszélyekkel. Valójában fogalmuk sincs róla. Nekem sem volt. Még akkor sem, amikor már úgy éreztem, szétrobban a fejem, hogy ennél rosszabb már nem lehet. Csak áltattam magam. Ha akkor, azon a napon, abban a percben, amikor kivettem a következő cigarettát a dobozból, villogni kezdett volna egy piros lámpa, és megszólalt volna egy hang. Ellen, ez az utolsó figyelmeztetés. Eddig valahogy megúsztad, de ha még egy cigarettára rágyújtasz,
szétrobban a fejed. Gondolod, hogy rágyújtottam volna? Ha máshogy vélekedsz, ajánlom, gondold végig a következő szituációt. Egy forgalmas főút mellett állsz. Be van kötve a szemed, és csak akkor gyújthatsz rá, ha átkeltél a strádán. Nem kétséges, mit választanál. Én azt tettem, amit minden dohányos tesz egész életében. Nem törődtem vele, a homokba dugtam a fejem, és reméltem, egy reggel majd úgy ébredek fel, hogy nem akarok többé rágyújtani. A dohányosok egyszerűen nem engedhetik meg maguknak, hogy az egészségügyi kockázatra gondoljanak, mert akkor azonnal elvész az élvezet illúziója. Ezért hatástalanok a dohányzás abbahagyását propagáló kampányokban a sokkoló elemek. Ezeket a műsorokat csak a nem dohányosok bírják végignézni. És ezzel magyarázható Béla bácsi sokat emlegetett történetének népszerűsége is. Az öreg napi 2 dobozzal szívott, mégis 88 évig élt. Előszeretettel hivatkoznak rá a dohányosok, megfeledkezve azokról, akiket életük virágában veszítünk el a mérgező dohány miatt. A dohányos mindent megtesz azért, hogy ne lépjen a busz elé, és annak az esélye, hogy elüti a busz, mégis 1 az 1000-hez. Ugyanez a dohányos majdnem biztos lehet benne, hogy a dohány tönkre teszi, de ennek kockázatát teljesen figyelmen kívül hagyja. Ilyen óriási az agymosás ereje. Emlékszem egy híres brit golfjátékosra, aki azért nem vett részt az amerikai versenyeken, mert félt a repüléstől. Ennek ellenére egyik cigarettát a másik után szívta a golfpályán. Hát nem furcsa? Ha azt hisszük, hogy a repülőgépnek bármi kis hibája lehet, nem merünk felülni rá, pedig annak az esélye, hogy meghalunk, nagyon csekély. Ugyanez az esély a cigarettánál 1 a 4-hez. Erről mégis megfeledkezünk. És mindezért mit kap cserébe a dohányos? Egyáltalán semmit. Gondold csak el, van egy gyönyörű új autó, de nem foglalkozol vele, ezért szép lassan megeszi a rozsda. Ez ugye elég nagy butaságnak hangzik, mivel egy szétrohadt autóval egy idő után nem lehet közlekedni. Butaság ugyan, de nem a világ vége. Akinek van elég pénze, bármikor vehet egy új autót. A tested az a jármű, amely egész életeden át hordoz téged. Gyakran mondogatjuk is, az egészségünk a legnagyobb kincs. Kérdezd csak meg a beteg milliómosokat. Dohányosként nem csak szó nélkül hagyod elrosdásodni a testedet, hanem következetesen rombolod a járművet, amellyel egy életen át kellene utaznod, és nem vehetsz másikat. Vedd elő a jobbik eszedet, és értsd meg, nem kell dohányozni. A dohányzás egyáltalán semmire sem jó. Húzd ki a fejed a homokból egy pillanatra, és tedd fel magadnak a kérdést. Vajon elszívnád-e a következő cigarettát, ha tudnád, hogy az abban lévő kátrány fogja elindítani benned a rák burjánzását? Elég nehéz elképzelni magát a betegséget, úgyhogy gondold inkább azt, hogy be kell feküdnöd a kórházba egy kemoterápiás kezelésre. Vagy gondold azt, hogy épp a halálodat tervezed. Mi lesz így a családoddal, a szeretteiddel, a terveiddel, az álmaiddal? Ne áltasd magad tovább. Neked még van esélyed. Állítsd meg a láncreakciót. Ha elszívod a következő cigarettát, akkor kívánni fogod az azt következőt is. Már benne vagy a mókuskerékben. Mondandóm elején azt ígértem, hogy nem foglak sokkolni. Ha már eldöntötted, hogy leszoksz, a folytatás sem lesz ijesztő. Több kötetnyi statisztika készült már a cigaretta egészséget károsító hatásairól. A baj csak az, hogy míg a dohányos nem döntötte el, hogy le akar szokni, mindez hidegen hagyja. Még a dobozokon látható egészségügyi figyelmeztetés sem számít semmit. A dohányos elől szemellenzők takarják el, és ha véletlenül el is olvassa, az első dolga lesz rágyújtani. Amíg dohányoztam, sosem hallottam az érelmeszesedésről vagy a tüdőtágulásról. Tudtam persze, hogy az állandó zihálást, köhögést és az egyre sűrűsödő asztmás rohamokat a cigaretta okozza, de bár kényelmetlenül éreztem magam, nem voltak igazi fájdalmaim, és elbírtam viselni a kényelmetlenségeket. Bevallom, megrémített a gondolat, hogy tüdőrákom lehet, és valószínűleg pontosan ezért zártam ki a tudatomból. Elképesztő, hogy a cigarettával szorosan összeköthető
egészségkárosodástól való félelmet milyen könnyedén félresöpri az a szorongás, amelyet a cigarettától való megvonás okoz bennünk. Ez nem azért van, mert az utóbbi erősebb, hanem azért, mert hatása azonnal jelentkezik, míg a betegségek, legalábbis úgy véljük, csak a távoli jövőben. De miért is nézzük a dohányzás rossz oldalát? Talán nem is fog történni semmi, és mire baj lehetne, úgyis abba hagyom. Hiába féltem a ráktól, ez sem segített nekem a leszokásban, mivel azt hittem, a dohányzás veszélye inkább aknamezőn való áthaladáshoz hasonló. Ha nem lépsz aknára, akkor megúsztad. Ha pekhed van, aknára lépsz. Tisztában vagy a rizikóval, felkészültél rá, úgyhogy senki ne szóljon bele, mit csinálsz. Ezért folyamodtam ahhoz a tipikus kitérő taktikához, amelyet a dohányosok oly könnyen elsajátítanak, mikor egy nem dohányos a veszélyekre figyelmezteti őket. Valamiben meg kell halni, nem? Természetesen igen, de ez elég indok arra, hogy tudatosan rövidítsük az életünket. Az élet minősége fontosabb, mint a hossza. Pontosan így van, de ugye nem akarod azt állítani, hogy egy alkoholista vagy heroinfüggő életminősége jobb, mint azé, aki mentes ezektől a szenvedélyektől. Tényleg azt hiszed, hogy a dohányosok élete jobb, mint a nem dohányzóké? A dohányos mindkét nézőpontból rosszabb helyzetben van. Élete rövidebb és nyomorúságosabb. A tüdőmnek valószínűleg többet ártanak a kipufogó gázok, mint a dohányzás, szoktuk hallani. Még ha igaz is lenne, talán logikus magyarázat ez arra, hogy tovább rongáljuk a szervezetünket. El tudsz képzelni egy olyan őrültet, aki direkt a szájába veszi a kipufogó csövet és letüdőzi a gázt? A dohányosok pontosan ezt teszik. Ha dohányost látsz, amint épp nagyot szippant becses cigarettájából, gondolj erre. Értem, hogy az érszűkülettől és a ráktól való félelem miért nem segített a leszokásban. Az előbbivel együtt tudtam élni, az utóbbit pedig kizártam a tudatomból. Ahogy már észrevehetted, módszerem nem az ijesztgetésen alapul, épp ellenkezőleg. Rá akarlak ébreszteni, mennyivel élvezetesebb lesz az életed, ha sikerül megszabadulnod a rabságból. Mint az autótulajdonosok többsége, én sem szeretem, ha az autóm motorjában fáradt olaj van és elhasznált szűrők. El tudod képzelni, hogy veszel egy vadonatúj Rolls-Royce-ot, és sosem cserélsz benne olajat? Pedig ezt teszi a testével minden dohányos. Az orvostudomány mára egyéb betegségeket, a cukorbajt, a méhnyak és mellrákot is kapcsolatba hozza a dohányzással. Egyáltalán nem vagyok meglepve. Közben a dohányipar azzal védekezik, az orvosok még mindig nem tudták bebizonyítani, hogy a tüdőrák közvetlen kiváltó oka a dohányzás. A statisztika olyan súlyos eredményeket mutat, hogy szerintem nincs is szükség bizonyítékra. Soha senki nem bizonyította tudományosan azt sem, hogy amikor kalapáccsal ráütök az ujjamra, az fáj. Magamtól is rájöttem. A Föld minden élőlénye ki van téve baktériumok, vírusok, élősködők folyamatos támadásainak. A leghatékonyabb védelmet az immunrendszerünk biztosítja ellenük. Életünk során mindannyian többször is megbetegszünk. Mindenki átesik a rák valamely formáján. De szerintem az emberi szervezetet nem arra tervezték, hogy megfertőződjön. Ezért, ha erős és egészséges vagy, az immunrendszer legyőzi a kórokozókat. De vajon hogy tud ez a rendszer zavartalanul működni, ha az izmainknak és a szerveinknek életet adó oxigént mérgekkel és szénmonoxiddal keverjük? Nem állítom tehát, hogy a dohányzás közvetlenül okozza halálos betegségeket, működése inkább az AIDS-hez hasonló. Fokozatosan elpusztítja az immunrendszert. Miközben bőszen megvetettem azokat az idiótákat, akik szívesebben válnának meg a lábaiktól, mint a cigarettától, észre sem vettem, hogy az én ereim is messzesednek. Állandó szürke arcszínemet természetesnek találtam, illetve annak tulajdonítottam, hogy nem mozgok rendszeresen. Nem is gondoltam, hogy igazából ezért is a hajszálereket blokkoló mérgek a felelősek. Visszereim is voltak már 30 éves koromban, aztán ahogy abbahagytam a dohányzást, meglepő módon eltűntek.
Körülbelül 5 évvel a leszokásom előtt eljutottam oda, hogy lefekvéskor mindig furcsa érzés volt a lábamban. Nem éles fájdalom, csak olyan nyugtalanító bizsergés. A feleségem minden este masszírozta mindkét lábam. 1 évvel azután, hogy leszoktam, feleslegessé vált a masszázs. 2 évvel azelőtt, hogy abbajtam a dohányzást, éles szúrásokat kezdtem érezni a mellemben. Akkor azt hittem, ez a tüdőrák kezdete. Most már tudom, hogy torokgyulladás volt. Egyetlen alkalommal sem tért vissza ez az érzés, amióta leszoktam. Ha gyermekkoromban megvágtam magam, patakokban folyt a vérem. Ez megijesztett, mert senki nem magyarázta el nekem, hogy a vérzés a szervezet természetes és szükséges gyógyulási folyamatának része, és eláll, amint elvégezte feladatát. Attól tartottam, hogy el fogok vérezni. Későbbi életemben igen komoly sebeket szereztem, mégsem folyt olyan bőségesen a vérem, mint régebben. Valami barnás-vörös nedv szivárgott csak a sebből. Már a színe sem volt bíztató. Tudtam, hogy a vérnek élénkvörösnek kell lennie, és azt hittem, vérbajom van. Emellett persze örültem, hogy nem vesztek annyi vért. Miután leszoktam, megtudtam, hogy a barnás szín a nikotin oxigénelvonó hatásának volt köszönhető. Egyszerűen kevesebb oxigén jutott a vérembe. Akkoriban nem tudtam erről, de visszatekintve úgy látom, ez a legborzasztóbb rontás, amit a dohányzás okozott az egészségemnek. Ha elképzelem szerencsétlen szívemet, ahogy minden dobbanásával az összesűrűsödött vért próbálja keresztül pumpálni amúgy is elszűkült ereimen, csodálkozom, hogy nem kaptam szívrohamot. Ebből nem arra jöttem rá, milyen sebezhető a testünk, hanem arra, micsoda elképesztően erős masina. 40-es éveimben májfoltok jelentek meg a kezemen. Aki nem tudná, a májfoltok azok a barna vagy fehér pöttyök, amelyek öreg emberek kezét és arcát borítják. Megpróbáltam elfeledkezni róluk, és hektikus életvitelem miatti korai öregedésnek tudtam be őket. 5 évvel azután, hogy leszoktam, egyik páciensem említette, hogy az egyik előző leszokási kísérlete során a májfoltok eltűntek. Addigra én már rég elfeledkeztem a sajátjaimról, és amikor megvizsgáltam a kezeimet, legnagyobb meglepetésemre nyomuk sem volt. Lehet, hogy azt gondolod rólam, hipohonder vagyok. Szerintem az is voltam, amíg dohányoztam. A nikotin elhiteti velünk, hogy bátorságot ad, miközben félelmeket ültet belénk. Megriasztott, amikor apám azt mondta, nem akarja megérni az 50-et. 20 évvel később azonban bennem sem tombolt az élnivágyás. Gyerekkoromban féltem a haláltól, aztán úgy véltem, hogy a cigaretta elmulasztja ezt a félelmet. Ez talán igaz, de ha így is van, a halálfélelem helyett valami sokkal borzasztóbbat kapunk, az élettől való félelmet. Mostanára visszatért belém a haláltól való egészséges félelem. Egyáltalán nem zavar. Tudom, hogy azért van, mert újra élvezem az életet. Nem merengek rajta többet, mint gyerekkoromban tettem. Kihasználom az életem minden percét. Nem hinném, hogy 100 éves koromig élek, de mindent megteszek, hogy sikerüljön. Közben pedig kiélvezek minden értékes pillanatot. A dohányosok abban az illúzióban ringatják magukat, hogy szenvedélyük árnyoldalai el vannak túlozva, pedig dehogy. Nem kétséges, hogy a dohányzás az első számú halálozási ok mindenütt a világon. A probléma csak az, hogy a legtöbb esetben a statisztikák nem említik a cigarettát, mint közvetlen vagy közvetett halálozási okot. Bizonyos becslések szerint a háztartási tüzek 44%-át is a cigaretta okozza. Kíváncsi lennék arra, hogy hány autóbaleset történik azokban a pillanatokban, amikor nem figyeljük az utat, mert éppen rágyújtunk. Óvatos vezető vagyok, egyszer mégis megpróbáltam vezetés közben cigarettát sodorni, és majdnem halálos baleset lett a vége. Undorral gondolok arra a számtalan alkalomra is, amikor köhögés közben kiperdült a cigaretta a számból, és valahol az autó ülései közt landolt. Az energia. A legtöbb dohányos tisztában van azzal, hogy a tüdeje tönkre megy az oxigén és az egyéb tápanyagok elvonása miatt.
Azt azonban nem tudják, hogy a dohányzás energiát vesz el tőlük, így általános levertséget okoz. A dohányzás csapdája olyan raffináltan rombolja fizikumunkat és mentális képességeinket, hogy hajlamosak vagyunk a változást vagy észre sem venni, vagy normálisnak tekinteni. Ha rendelkeznék egy olyan képességgel, hogy most azonnal áthelyeznélek abba a testbe és tudatba, amelybe akkor kerülnél, ha legalább 3 hétre abba hagynád a dohányzást, hogy összehasonlíthasd a mostani állapotoddal, már meg is győztelek. Érdemes leszokni. Azt kérdeznéd, tényleg ennyire jól fogom magam érezni? Vagy még pontosabban, tényleg ennyire mélyen voltam eddig? Nem győzöm hangsúlyozni, nem csak egészségesebbnek és energikusabbnak éreznéd magad, de magabiztosabbnak és kiegyensúlyozottabbnak is. 10 évesen akkor is szaladtam mindenhová, ha épp nem voltam késésben. 30 rettenetes éven át állandóan fáradt és letargikus voltam. Nehezemre esett reggel 9-kor felkelni. Vacsora után a kanapén hevertem és bámultam a tévét, de 5 perc után már elbóbiskoltam. Azt hittem, az energia a gyerekek és a 10 évesek kiváltsága. Az én öregedésem azonban furcsa mód már a 20-as éveimben elkezdődött. Kevéssel azután, hogy elnyomtam az utolsó cigarettát, megkönnyebbültem. Az érszükület és a köhögés elmúlt, és azóta sem volt asztmás rohamom vagy tüdőgyulladásom. Történt azonban valami igazán csodálatos és váratlan is. Egyszer csak reggel 7-kor ébredtem, tökéletesen kipihenten, tele energiával, és kedvem támadt kocogni és úszni is. 48 évesen már alig tudtam pár lépést szaladni, néhány karcsapás után elfáradtam az uszodában. Aktivitásom lengő tekében egy igazi öregura sportban és golfban merült ki, amelyhez motoros kocsit kellett használnom. 64 évesen 3-4 kilométert kocogok naponta, tornászom és 20 hozt úszom. Óriási érzés, az ember tele van energiával. Ha fizikailag és szellemileg is erős vagy, csodálatos az élet. A probléma az, hogy mikor abba hagyod a dohányzást, ez az erő csak fokozatosan tér vissza. Szerencsére azért nem olyan lassan, mint hogy elszállt. Az akaraterő módszerénél viszont hiába tér vissza, mert a depresszió elnyomja a pozitív érzéseket. Sajnos én nem tudom egy csapásra előidézni a 3 hét múlva beálló állapotot, de azonban igen. Ösztöneid azt súgják, igazam van. Használd a fantáziád. Megnyugtat és önbizalommal tölt el. A dohányzás megnyugtat és önbizalommal tölt el, mondják, de mindközül ez a legnagyobb tévedés. Az én véleményem az, hogy a dohányzásról való leszokás egyenlő a rabszolgaság végével, és nem kell tovább a dohányosokat sújtó állandó bizonytalanságban élnünk. A dohányosok nehezen hiszik el, hogy a cigaretta okozza a bizonytalan érzést. Azt a pánikot például, amikor késő éjjel elfogy a cigarettánk. A nem dohányzók számára ez ismeretlen. Ez a cigaretta átka. A nem dohányos élet sok előnyére csak hónapokkal később, a dohányosokkal folytatott konzultációm során jöttem rá. 25 éven keresztül visszautasítottam mindenféle orvosi vizsgálatot. Még mikor életbiztosítást kötöttem, akkor sem voltam hajlandó kivizsgáltatni magamat, pedig így többet kellett fizetnem. Utáltam kórházba, orvoshoz vagy fogorvoshoz járni. Nem tudtam megemészteni, hogy öregszem, és egyszer majd nyugdíjba kell mennem. Akkor természetesen ezt sem a dohányzás számlájára írtam, de amikor leszoktam, mintha egy rossz álomból ébredtem volna. Manapság minden napot lelkesen várok. Természetesen most is történnek rossz dolgok az életemben, vannak stresszes pillanataim, de jó érzéssel tölt el, hogy meg tudok velük birkózni. A jó egészség, a plusz energia és önbizalom pedig még a jót is élvezetesebbé teszi. Azok a baljós fekete árnyak. Ha leszokunk a dohányzásról, megszabadulunk végre a tudatunk mélyén lakozó sötét árnyaktól is. A legtöbb dohányos nem gyenge akaratú, gerinctelen alak, ahogy a társadalom és gyakran saját maguk is hiszik. Én például minden más téren határozott voltam,
Mégis viszonyogtam magamtól, mert tudtam, hogy az ördögi dohány a markában tart, és tönkreteszi az életemet. Nem tudom szavakba önteni azt a tökéletes boldogságot, amelyet akkor éreztem, amikor megszabadultam a fekete árnyaktól, a függőségtől és önmagam megvetésétől. Azt is nehéz leírni, milyen irigykedés helyett a szabad ember sajnálatával nézni más dohányosokat, legyenek öregek vagy fiatalok, megrögzött vagy alkalmi fogyasztók. Mielőtt szememre vetnéd, hogy eddig mindig a dohányzás hátrányairól beszéltem, mondd meg őszintén, vannak előnyei? A dohányzás előnyei: üres, demonstrálandó a nem létező előnyöket. A leszokás az akaraterő módszerrel. Nem titok, hogy nehéz leszokni a dohányzásról. A tanácsadó könyvek nagy része is azzal kezdi, hogy milyen nehéz lesz véghez vinni. Az az igazság, hogy nevetségesen egyszerű. Elfogadom, hogy kétségbe vonod az állításomat, de kérlek, gondold végig a következőket. Ahhoz, hogy leszokjunk a dohányzásról, semmi más nem kell tennünk, mint nem gyújtani rá többet. Senki nem kényszerít minket a cigizésre, magunkon kívül. És nem feltétele az életben maradásnak sem, mint az enni vagy az innivaló. Tehát, ha valóban le akarsz szokni a dohányzásról, miért lenne az olyan nehéz? Csak is a dohányosok teszik azzá, akik az akaraterő módszerét alkalmazzák. Számomra ez a módszer semmiben sem különbözik az egyéb módszerektől, amelyek azt az érzést keltik az emberben, hogy valamiféle áldozatot hoz a leszokással. De lássuk közelebbről. Általában hosszú időbe telik, míg beismerjük, hogy rászoktunk, mert abban a hiszemben élünk, hogy az igazi dohányosok azért dohányoznak, mert élvezik, és nem azért, mert fizikai szükséglet számukra. Mi alatt nem élvezzük a dohányzást, amit persze soha nem is fogunk, azzal a kényszer képzettel ámítjuk magunk, hogy bármikor képesek vagyunk abbahagyni. Egészen addig nem jövünk rá erre, míg egyszer meg nem próbáljuk tényleg abbahagyni. Ezek az első próbálkozások főleg a dohányzás kezdeti szakaszára jellemzőek. Leginkább a pénzhiány visz rá minket. A fiúk megismerkednek egy lánnyal, ilyenkor inkább megpróbálnak pénzt spórolni, hogy közös otthonukra tegyenek félre, és ne a cigarettára pazaroljanak. Vagy az egészségünk. A tizenévesek még aktívan sportolnak, és észreveszik, milyen hamar kifulladnak. Abban a pillanatban, hogy abbahagytuk a dohányzást, a kis szörnyetek táplálékért kiállt. Ilyenkor a dohányos azonnal rá akar gyújtani, de mivel nem teheti, ettől még feszültebb lesz. Mivel az eddig használt stresszoldó nem alkalmazható, háromszorosan szenved. Az ilyen szenvedéssel teli időszak várható végeredménye valamilyen kompromisszum. Csökkentem az adagot, vagy nem jól választottam meg az időpontot, vagy várok, amíg az életem kevésbé feszült periódusba ér. Természetesen, amint elmúlt a stressz, már nem érzi szükségét a leszokásnak, és nem is fogja rászánni magát egészen a következő feszültebb periódus beköszöntéig. Az időpont persze soha nem megfelelő, hiszen a legtöbb ember életében nemhogy csökkenne a feszültség, de fokozatosan gyűlemlik. Elhagyjuk a biztonságos családi fészket, nekilátunk saját otthonunk megteremtéséhez, kölcsönöket veszünk fel, gyerekeink és felelősségteljes állásunk lesz, stb. Logikus tehát, hogy a dohányos életében még kevésbé csökken a stressz, hiszen azt valójában a cigaretta okozza. Ahogy növekszik a nikotinadag, úgy válik egyre lehangoltabbá és hatalmasodik el rajta a függőség. A kezdeti kudarcok után a dohányos abban kezd reménykedni, egy szép napon úgy ébred majd fel, hogy nem akar többé rágyújtani. Ezt a reményt azok a sztorik táplálják, amelyeket ex-dohányosoktól hall az ember. Sokan olyasmit mesélnek, hogy súlyos influenzán estek át, és miután meggyógyultak, egyáltalán nem akartak rágyújtani. Ne verd át magad. Utána jártam ezeknek a történeteknek, és mindig kiderült, hogy nem olyan egyszerű dolog, mint hinnénk, mivel ezek a dohányosok már egy ideje készültek a leszokásra, és az influenza csak kapóra jött nekik. 30-valahány évet vártam arra a reggelre, amikor én is úgy kelek fel, hogy nem akarok dohányozni többé. Amikor azonban légcsőhurutom volt, alig vártam már, hogy meggyógyuljak, és újra rágyújthassak.
Azok, akik így hagyják abba a dohányzást, a legtöbb esetben valamilyen megrázkódtatáson mennek keresztül. Mondjuk meghal egy közeli hozzátartozójuk egy dohányzás okozta betegségben, vagy saját magán észlel valami ijesztőjelet. Mennyivel jobb azt mondani, egyszerűen elhatároztam egyik nap, hogy leszokom, és tudod, milyen önfegyelmem van? Hagyd abba saját magad áltatását. A dolgok nem történnek meg maguktól. Vizsgáljuk meg közelebbről, miért is olyan nehéz az akaraterő módszere. Életünk nagy részében homokba dugott fejjel azt mondogatjuk, holnaptól abba hagyom. Időnként valami újra és újra felkelti bennünk az elhatározást, hogy leálljunk. Ez lehet az egészség, a pénz, a társadalmi megbélyegzés, vagy egy hevesebb köhögési roham, ami aztán ráébreszt arra, hogy nem is élvezzük a dohányzást. Ha 1-től 10-ig kellene pontoznod a dohányzás előnyeit és hátrányait, a mérleg nyelve egyértelműen a leszokás felé billenne. Annak ellenére, hogy minden érintett tudja, mennyivel jobbat tenne magának, ha leszokna, úgy érzi, áldozatot hoz. Téveszme, amely abból táplálkozik, hogy a dohányos úgy érzi, életének könnyebb és nehezebb szakaszaiban is egyaránt segítségére van a cigaretta. Persze, hogy előre félsz saját függőséged miatt, meg attól, hogy nagyon nehéz leszokni. Rengeteg történetet hallhattál olyan dohányosokról, akik hónapokkal ezelőtt leszoktak, de még mindig kívánják a cigarettát. Aztán olyanokról, akik évek óta nem gyújtottak rá. Boldogan éltek, majd egyszer csak elszívtak egy cigarettát, és hirtelen újra rabjává váltak. A dohányos minden valószínűség szerint sok olyan dohányost ismer, aki súlyos beteg, aki pusztítja magát, és nyilvánvalóan nem élvezi már a dohányzást, mégsem képes egyszerűen felhagyni a cigarettával. Ahelyett, hogy azt mondaná, óriási, hallottad a nagy újságot? Nem kell többet rágyújtanom. Gyászos és komor érzések kerítik hatalmukba, mintha a Himaláját készülne megmászni. Úgy érzi, ha a kis szörnyetek egyszer már befészkelte magát, akkor egy életre a markában fogja őt tartani. Már a leszokás előtt elnézést kér minden közeli barátjától és hozzátartozójától, valahogy így, nézzétek, megpróbálom abba hagyni a dohányzást, ezért valószínűleg ingerlékenyebb leszek, próbáljátok meg elviselni. Ezek azonban eleve elvetélt próbálkozások. Tételezzük fel, hogy a dohányos kibír néhány napot cigi nélkül. A hurut gyorsan tisztul a tüdejéből, és mivel nem vesz cigit magának, váratlanul több pénze marad. Így aztán az elsődleges okok, amiért a leszokás mellett döntött, lassan elhalványulnak. Olyan ez, mint amikor egy csúnya balesetet látunk az úton, megszeppenünk, lelassítunk, de legközelebb, amikor épp késésben vagyunk egy találkozóról, beletaposunk a gázba. De a túloldalon ott figyel kajánul a kis szörnyeteg, aki nem kapja meg a szokásos napi adagját. Nem okoz ugyan fizikai fájdalmat, csak azt tudjuk, hogy szükségünk van egy cigarettára. A gyomrunkban lévő kis szörnyeteg ilyenkor jelez a fejünkben lévő nagy szörnyetegnek, és az, aki pár órája vagy napja összegyűjtötte az érveket, amiért le akar szokni, kétségbe esetten keresgél egy jó kifogást, hogy újra rágyújthasson. Ilyenkor a következőket mondja magának. Az élet túl rövid, ledobhatnak egy bombát, holnap lehet, hogy beesem a busz alá, túl későn próbáltam leszokni, manapság annyi mindentől lehet rákot kapni. Rosszul választottam meg az időpontot. Meg kellett volna várnom, hogy véget ér a karácsony, a szabadságom, ez a nehéz időszak. Nem tudok koncentrálni, kezdek ingerült és mogorva lenni. Nem tudom rendesen elvégezni a munkámat. A családom és a barátaim nem fognak szeretni. Legjobb lesz szembenézni a tényekkel. Ismét elkezdek dohányozni. Megrögzött dohányos vagyok, és kizártnak tartom, hogy boldoguljak cigaretta nélkül. Emiatt dohányoztam én is, 33 éven át. Ezen a ponton a dohányos általában megadja magát. Meggyújt egy cigarettát, és hasadozik a tudata. Egyik énje megkönnyebbülést érez, hogy vége a szenvedésnek, a kis szörnyeteg megkapja az adagját. Másik énje azonban, főleg mert régóta nem gyújtott rá,
Nem érti, miért kell dohányoznia, amikor annyira szörnyű íze van a ciginek. Emiatt hiszi sok dohányos, hogy nincs akaratereje. Pedig itt nem akarathiányról van szó, hanem egyszerűen arról, hogy meggondolta magát, és a legfrissebb információk fényében egy tökéletesen egyszerű döntést hozott. Mi értelme egészségesnek lenni, miközben nyomorúságosan érzed magad? Mi értelme, hogy van pénzed, miközben szenvedsz? Semmi. Akkor már inkább a rövidebb, élvezetesebb életet választjuk, mint a hosszabb, de szenvedésekkel telit. Szerencsére ez nem így van, hanem pont fordítva. A nem dohányzók élete sokkal kellemesebb, de a fenti álokoskodás miatt dohányoztam én is 33 éven át, és azt is be kell vallanom, hogy ha ez igaz lett volna, még ma is dohányoznék. Helyesbítek, már nem lennék életben. A dohányos szenvedésének semmi köze nincs az elvonási tünetekhez. Igaz, hogy a kétség és a bizonytalanság előhoz bizonyos érzéseket, amikor a dohányos azt érzi, hogy áldozatot hoz, már is azt éli át, hogy megfosztották valamitől. Ez pedig feszültségének egyik forrása. Minden alkalommal, amikor agya azt diktálja, hogy gyújts rá, stresszes állapotba kerül. Ezért, amint abba hagyja a cigizést, azonnal újra rá akar gyújtani. Ezt viszont nem teheti, mert abba hagyta a dohányzást, amitől persze még feszültebb lesz, és így tovább. Napok, sőt, hetek telnek el mély depresszióban, mi alatt lelkét félelmek és kételyek gyötrik. Meddig tart még ez a sóvárgás? Leszek-e még újra boldog? Lesz-e még olyan reggel, amikor fel akarok kelni? Élvezem-e újra az ételek ízét? Hogy fogok megbirkózni a stresszel? Tudom-e újra élvezni a társasági összejöveteleket? A dohányos folyamatosan azt várja, hogy javuljon körülötte minden, de amíg a cigaretta miatt kesereg, az egyre értékesebbé válik számára. Voltaképpen tényleg történik valami, aminek viszont a dohányos nincs tudatában. Ha 3 hétig kibírja nikotin nélkül, akkor a nikotin utáni vágy megszűnik. Emlékszel, amint már említettem, a nikotin elvonás tünetei olyannyira enyhék, hogy a dohányos nem is vesz róla tudomást. De 3 hét elteltével sok dohányos azt gondolja, na ez sikerült, és hogy be is bizonyítsa, rágyújt. Ilyenkor a következő történik. A cigarettának szörnyű íze van, de a volt dohányost ismerős, biztonságos érzés tölti el. Ugyanakkor újra nikotin kerül a szervezetébe, ami a cigaretta elszívása után elkezd ürülni. Ezért agyának hátsó fertájából megszólal egy kis hang. Gyújts rá még egyszer. Valójában tényleg leszokott, de most újra rászokik. Azok, akik az akaraterő módszerével szoktak le, hosszúnak és nehéznek tartják ezt a folyamatot, mert a fő probléma ismét az agymosás. Hiába szűnik meg a fizikai függőség, ha a dohányos még mindig a cigaretta után sóvárog. Bizonyos esetekben az is előfordulhat, hogy ha elegendő ideig kibírja, akkor kezdi érezni, hogy most már nem adja fel, nem szomorkodik többé, hanem tudomásul veszi, az élet megy tovább, és kellemes lehet cigaretta nélkül. Sok dohányosnak segített ez a módszer, de mivel nehéz és fáradtságos, többen buktak el, mint akiknek sikerült. Azok pedig, akik a szerencsések közé tartoznak, életük hátralévő részében igen sebezhetők. Megmarad bennük az agymosás eredményének töredéke, ezért továbbra is azt gondolják, hogy a cigaretta támaszt nyújthat akár jó, akár rossz napokon. Ezt egyébként a legtöbb nem dohányos is elhiszi, mivel ők sem vonhatják ki magukat az agymosás hatása alól, de vagy azt gondolják, hogy soha nem lennének képesek élvezni a dohányzást, vagy egyszerűen, köszönik szépen, nincs szükségük a negatív következményekre. Ezzel magyarázható, hogy miért kezdenek el újra dohányozni sokan, akik már hosszú ideig megvoltak anélkül. Nem győzöm hangsúlyozni, hogy az élvezethez ennek semmi köze. Soha nem is volt. Ha valóban élvezetből dohányoznánk, senki nem szívna egynél több cigarettát. Csupán feltételezzük, hogy élvezzük, mert nem akarjuk belátni, hogy olyan dolgot teszünk, amit nem élvezünk. Csak azért dohányzunk, hogy a kis szörnyeteket etessük. Amint sikerült a kis szörnyeteket kiűzni testünkből, és a nagyot a fejünkből, nem fogjuk többé szükségét érezni, hogy rágyújtsunk. Alkalmi dohányosok, tínédzserek, nem dohányzók.
Az erős dohányosok irigykedve nézik az alkalmi dohányosokat. Mindannyian ismerjük ezt a típust. Én simán kibírom egy hétig cigi nélkül, egyáltalán nem esik nehezemre. Ilyenkor azt gondoljuk. Bárcsak nekem is így menne. Hihetetlenül hangzik, de egyetlen dohányos sem szeret dohányos lenni. És most jól figyelj. Egyetlen dohányos sem maga döntött úgy, hogy dohányos lesz, akár alkalmi, akár megrögzött. Ezért minden dohányos hülyének érzi magát. Ezért minden dohányos hazudni kezd magának és másoknak, és hiába való erőfeszítéseket tesz, hogy tisztára mossa magát. Annak idején szenvedélyes golfjátékos voltam, és azzal hencegtem, milyen sokat játszom, és mennyire szeretnék még többet játszani. Miért hencegnek a dohányosok azzal, hogy milyen keveset szívnak? Ha ez a valódi kritérium, akkor a valódi siker az lenne, ha egyáltalán nem gyújtanak rá. Ez olyan, mintha én azt mondanám, hogy simán kibírok egy hetet sárgarépa nélkül, és a legkevésbé sem hiányzik. Valószínűleg teljesen őrültnek tartanál. Miért kellene kibírnom egy hétig sárgarépa nélkül, ha annyira szeretem? Ha viszont nem szeretem, akkor minek teszek ilyen kijelentéseket? Vagyis, amikor egy dohányos azt mondja, simán kibírom egy hétig cigi nélkül, és egyáltalán nem esik nehezemre, csak meg akarja győzni saját magát és téged arról, hogy minden rendben van. Csak hogy nem lenne szüksége ilyesfajta kijelentésekre, ha valóban minden rendben lenne. Voltaképpen azt mondja ilyenkor, sikerült túlélnem egy hetet anélkül, hogy rágyújtottam volna. Mint minden dohányos, valószínűleg abban reménykedik, hogy ezek után egész életére sikerülni fog ugyanaz. De csak egy hetet bírt ki, és el tudod képzelni, mennyire jól esett neki az a cigaretta egy heti megvonás után? A koca dohányos nagyobb rabja szenvedélyének, mint a megrögzött dohányos. Nem csak az élvezet illúziója nagyobb, de kevésbé érez kísértést a leszokásra is, mert pénzt sem költ olyan sokat, és az egészsége sincs akkora kockázatnak kitéve. Hadd emlékeztesselek újra, hogy az egyetlen öröm, amit a cigaretta nyújt, az elvonási tünetek enyhítése, de, mint már korábban említettem, ez az öröm is csak illúzió. A testünkben lévő nikotinszörny olyan, mint egy állandó viszketési inger, amely annyira enyhe, hogy az idő nagy részében nem is veszünk tudomást róla. Amikor viszket valamink, természetes reakció, hogy megvakarjuk. Ahogy szervezetünk egyre ellenállóbbá válik a nikotinnal szemben, természetes reakció a láncdohányzás. 3 olyan tényező van, amely meggátolhatja a láncdohányzást. Pénz, legtöbben nem engedhetik meg maguknak. Egészség, hogy megszüntessük az elvonási tüneteket, mérget kell magunkhoz vennünk. Az a képesség, hogy megbirkózunk a méreggel, egyénenként változik, és idő és szituáció határozza meg. Úgy működik, mint egy automatikus szabályzórendszer. Fegyelem, a társadalom, a munkahelyünk, a barátaink, a rokonaink, vagy mi magunk kényszerítettünk magunkra. Annak a kötélhúzásnak az eredménye, amely minden dohányos fejében zajlik. Én úgy tekintettem a láncdohányzást, mint gyengeséget. Egyszerűen nem tudtam felfogni, hogyan képesek a barátaim napi 10 vagy 20 szárra korlátozni az adagjukat. Tudtam, hogy erős akaratú ember vagyok. Soha nem tűnt fel, hogy a legtöbb dohányos nem képes sorra szívni egyik cigit a másik után, mert ahhoz borzasztó erős tüdőre van szükség. A napi 5-öt szívók, akiket az erős dohányosok annyira irigyelnek, azért szívnak 5 szálat naponta, mert felépítésük fizikailag egyszerűen nem teszi lehetővé, hogy többet dohányozzanak, vagy mert anyagilag csak ennyit engedhetnek meg maguknak, vagy a munkájuk, a környezetük, vagy saját félelmük a rászokástól megakadályozza őket abban, hogy többet cigarettázzanak. Ezen a ponton fontos néhány fogalom tisztázása. Nem dohányzó. Az, aki soha nem esett bele a csapdába, de ettől nem szabad elbíznia magát. Csak a teremtőnek köszönheti, hogy megúszta. Egykor minden dohányos meg volt győződve arról, hogy soha nem fog rászokni, és a nem dohányzók is kipróbálnak néha egy-egy alkalmi cigarettát. Alkalmi dohányos. 2 meghatározása létezik ennek a típusnak. Először. Olyan dohányos, aki csapdába esett, de nem tud róla.
Ne irigyeld őt, egyelőre még nem indult meg a lejtőn, de hamarosan megrögzött dohányossá válik. Másodszor olyan dohányos, aki korábban megrögzött dohányos volt, és azt hiszi, nem tud végleg leszokni. Ők a legszánalmasabbak. Külön kategóriákat képeznek, melyek mindegyike megérdemel egy kis kitérőt. A napi 5-öt szívó. Ha élvezi a dohányzást, akkor miért nem szív többet? Ha neki mindegy, mert bármikor abba tudja hagyni, akkor miért nem hagyja abba végérvényesen? Hát nem éppen olyan ez, mintha azért vernéd falba a fejed, mert olyan jó, amikor vége? Aki napi 5-öt szív, az egy óránál ritkábban enyhíti az elvonási tüneteit, a nap többi részében, bár ezt maga nem veszi észre, a falba veri a fejét, és ez így megy egy egész életen át. Vagy azért szív 5-öt naponta, mert nincsen többre pénze, vagy azért, mert aggódik az egészségért. Egy megrögzött dohányost könnyű meggyőzni arról, hogy semmi élvezet nincs benne, de ne próbáld meg ugyanezt megértetni egy alkalmi dohányossal. Aki valaha megpróbálta csökkenteni az adagját, az pontosan tudja, hogy az a legszörnyűbb gyötrődés mindközül, és garantáltan a cigaretta rabjává tesz egy életre. A csak reggel és este cigiző. Azzal bünteti magát, hogy fél napon át szenved az elvonási tünetektől, csak azért, hogy a nap másik felében megszabaduljon tőlük. Kérdezd meg tőle, hogyha élvezi a dohányzást, akkor miért nem cigarettázik napközben is? Ha viszont nem élvezi, akkor miért dohányzik egyáltalán? Fél évig igen, fél évig nem dohányzó. Más néven, amikor csak akarom, abba hagyom. Már 1000-szer megtettem, és sikerült. Ha szeret dohányozni, akkor miért hagyja abba egy fél évre? Bár megszabadult a fizikai függőségtől, a legnagyobb akadályt, az agymosást nem sikerült leküzdenie. Minden alkalommal abban reménykedik, hogy végleg leszokott, de aztán újra csapdába esik. Sok dohányos irilli az ilyen leszokót, újrakezdőt. Azt gondolják, micsoda szerencsés fickó, hogy ennyire képes uralkodni magán, ha úgy tartja kedve, dohányzik, ha úgy, abba hagyja. Ami felett elsiklik a figyelmünk, az éppen az, hogy ezek az emberek egyáltalán nem képesek kontrollálni a szenvedélyüket. Amikor éppen dohányos periódusban vannak, csak arra vágynak, hogy bárcsak ne dohányoznának. Végigjárják a leszokás gyötrelmeit, majd hamarosan úgy érzik, megfosztották magukat valamitől, és újra csapdába esnek, és ismét arra vágynak, bárcsak ne dohányoznának. A poklok poklát élik át. Amikor éppen dohányos periódusban vannak, csak arra vágynak, hogy bár ne dohányoznának. Amikor nem dohányzó periódusban vannak, arra vágynak, bár újra dohányozhatnának. Ha belegondolsz, rájössz, hogy minden dohányos ugyanezt éli át egész életén keresztül. Amikor engedélyezett számunkra a dohányzás, vagy természetesnek vesszük, hogy abba szeretnénk hagyni. Csak amikor nem jutunk cigarettához, akkor értékelődnek fel a szerepek. Ez a dohányzás legnagyobb dilemmája. Soha nem kerülhet ki győztesen, mert egy mítoszt kerget, ami nem más, mint abba hagyni a dohányzást és abba hagyni a siránkozást. A csak különleges alkalmakkor gyújtok rá dohányos. Persze, mindannyian így kezdtük, de nem bámulatos, hogy ezeknek az alkalmaknak a száma milyen gyorsan szaporodik. Mielőtt még észbe kapnánk, már minden adandó alkalommal rágyújtunk. Leszoktam, csak időnként szívok el egy cigarettát vagy szivart típus. Bizonyos szempontból ők a legszánalmasabbak. Vagy egy életen át azt gondolják, hogy megfosztották őket valamitől, vagy ami még gyakoribb, az egy szivarból 2 lesz. Lejtőre álltak, ahonnan egy irány van, lefelé. Előbb vagy utóbb újra megrögzött dohányosok lesznek, ugyanabba a csapdába estek, mint a legelején. Van még 2 típusa az alkalmi dohányosnak. Az egyik tényleg csak társasági összejövetelen szív el egy cigarettát vagy szivart. Ezek az emberek valójában nem tekinthetők dohányosnak. Nem élvezik a dohányzást, egyszerűen úgy érzik, kimaradnak valamiből. Szeretnének részesülni a közösségi érzésből. Mindannyian így kezdjük. Ha legközelebb előkerül egy szivar, figyeld meg, egy idő után a dohányosok nem gyújtják meg újra. Még a legelvetemültebb dohányos sem bírja cérnával, amíg egy szivar végigég. Minél drágább és minél hosszabb egy szivar,
annál bosszantóbb, egész este képes égni az átkozott. A másik kategória igen ritka, sőt, be kell vallanom, hogy a kezeléseimen részt vett több ezer ember közül körülbelül egy tucatot tudnék ide sorolni. Ilyen volt az egyik legutóbbi esetem, figyelj csak. Felhívott egy hölgy, egy ügyvéd, hogy magánterápiát kérjen tőlem. Elmondta, körülbelül 20 éve dohányzik, és ez alatt soha nem szívott se többet, se kevesebbet, napi 2 szálnál. Képzelj el egy nagyon erős akaratú nőt. Hiába csábítottam a csoportos foglalkozásaimra, mondván azok sokkal olcsóbbak, ő sírva könyörgött, hogy egyénileg foglalkozzak vele. A kezelés igen drága volt, a legtöbb dohányos azt kérdezné, miért volt neki egyáltalán szüksége arra, hogy leszokjon. Önként és dalolva fizetnék ki az összeget, amelyet a hölgynek felszámoltam, csak hogy ők is napi 200-ra redukálhassák az adagjukat. Ott hibáznak, amikor feltételezik, hogy az alkalmi dohányosok boldogabbak és fegyelmezettebbek. Igen, talán fegyelmezettebbek, de semmiképp nem boldogabbak. A hölgy szülei mindketten tüdőrákban haltak meg, mielőtt ő rászokott volna. Akárcsak én. Ő is borzasztóan félt a cigizéstől, mielőtt elszívta volna az első szálat. Akárcsak én, ő is a kitartó külső nyomás áldozata lett, s végül elszívta azt az első szál cigarettát. Akárcsak én, ő is tisztán emlékszik, milyen szörnyű íze volt. Nem úgy, mint én, akit bedarált a gépezet, és nagyon hamar láncdohányossá váltam, ő megállt a lejtő tetején. Az egyetlen dolog, amit a dohányzásban élvezel, hogy megszűnik a sóvárgásod utána, legyen az fizikai vágy a nikotin után, vagy mentális gyötrődés, amikor nem vakarózhatsz, ha viszked valamit. A cigaretta nem más, mint kosz és méreg. Ezért szenvedsz attól a tévképzettől, hogy élvezetet jelent számodra egy hosszabb önmegtartóztatás után. Akárcsak az éhség vagy a szomjúság minél tovább tart, annál nagyobb kielégülést jelent, ha enyhíthetsz rajta. A dohányosok sajnos elkövetik azt a hibát, hogy a dohányzásukat csak rossz szokásnak tekintik. Azt gondolják, ha meg tudnám tartani egy szinten, vagy csak különleges alkalmakkor gyújtanék rá, az agyam és a testem elfogadná. Utána már képes leszek azon a szinten tartani, vagy tovább csökkenteni az adagot, csak akarnom kell. Vésd jól az eszedbe, a dohányzás kábítószer, függőség, aminek természetes jellemzője, hogy enyhíteni kell az elvonás tüneteit, nem pedig elviselni. Még akkor is, hogy azon a szinten tartsd, ahol most vagy. Egész hátralévő életedben akaraterőre és fegyelemre lesz szükséged, mert ahogy szervezeted egyre ellenállóbbá válik a kábítószerrel szemben, úgy egyre többet fog követelni. Ahogy a kábítószer fokozatosan tönkretesz fizikailag és szellemileg, az idegrendszered lassan összeroppan, és elveszted bátorságod és önbizalmad, és úgy válsz egyre képtelenebbé, hogy leküzdj 2 cigaretta közötti szünetet. Ezért van az, hogy eleinte még könnyen abba tudjuk hagyni. Amikor megfázunk, simán lemondunk róla egy időre. Ez arra is rávilágít, hogy egy olyan ember, mint én, aki soha nem élvezte a dohányzást, miért szívja sorra egymás után még akkor is, amikor fizikai fájdalmat okoz neki. Ne irigyeld ezt a hölgyet. Ha 12 óránként szívnál el egy cigarettát, valószínűleg az lenne a nap fénypontja. 12 évig ez a szegény asszony tudathasadásos állapotban volt. Egyrészről képtelen volt leszokni, másrészről félt, hogy növekedni fog napi adagja, és ő is tüdőrákot kap, mint a szülei. De minden nap 12 órán keresztül ellen kellett állnia a kísértésnek. Félelmetes akaraterőről tett tanúbizonyságot, nagyon ritka eset. De végül ő is összeomlott, és könnyekre fakadt. Próbáld meg logikusan szemlélni a dolgot. Vagy valódi örömet és támaszt nyújt a cigaretta, vagy nem. Amennyiben igen, akkor miért kell órákat, napokat vagy heteket várnod? Miért kell letagadnod, hogy élvezetet jelent számodra? Ha viszont nem szerez örömet, akkor minek bajlódsz a dohányzással? Ne áltasd magad tovább. A dohányosok notórius hazudozók, még saját magukat is becsapják, mert rá vannak kényszerülve. Az alkalmi dohányosok többsége sokkal többet szív és több alkalommal, mint amennyit beismer. Többször beszélgettem napi 5 szívó dohányosokkal, akik beszélgetés alatt az én jelenlétemben több mint 5 szál cigit szívtak el.
Figyeld meg az alkalmi dohányosokat esküvőn vagy házi bulin. Egyiket szívják a másik után, mint a legmegáltalkodottabbak. Nem kell irigykedned az alkalmi dohányosokra. Egyszerűen nem kell dohányoznod. Annyival édesebb az élet cigaretta nélkül. Társadalmunk legnagyobb kudarca, hogy nem tudja megóvni a gyerekeket a nikotintól, vagy bármilyen más kábítószertől. A zugdohányos. A zugdohányost valójában az alkalmi dohányosok csoportjába kellene sorolni, de a titokban dohányzás hatása olyan alattomos, hogy beszélnünk kell róla. Kapcsolatokat tehet tönkre, az én esetemben majdnem válláshoz vezetett. Sikertelen leszokási kísérleteim egyike már épp 3 hete tartott. A feleségem unszolására fogtam bele, mert nagyon aggódott miattam. Zihálva vettem a levegőt, és irgalmatlanul köhögtem. Mondtam neki, hogy engem nem aggaszt az egészségi állapotom, mire azt válaszolta, tudom, hogy téged nem érdekel, de hogy viselnéd el, ha végig kellene nézned, amint az, akit a legjobban szeretsz, módszeresen tönkreteszi magát. Ebben a vitában elvéreztem, és úgy döntöttem, megpróbálok leállni. A próbálkozás 3 hét múlva kudarcba fulladt, amikor egy régi barátommal csúnyán összevitatkoztam. Akkoriban azt gondoltam, jogosan érzem magam megbántva, de nem hiszem, hogy puszta véletlen lett volna az egész, hiszen ezzel a barátommal soha nem vitatkoztam sem azelőtt, sem azóta. Biztos vagyok benne, hogy a kis szörnyecske lépett akcióba. Minden esetre legalább volt mentségem, és mivel borzasztóan vágytam egy szál cigarettára, újra dohányozni kezdtem. Rágondolni sem mertem, mekkora csalódást okozok a feleségemnek, ezért úgy döntöttem, nem mondom meg neki. Eleinte csak akkor cigiztem, amikor egyedül voltam. Majd egyre többet szívtam a barátaim társaságában, egészen addig, amíg mindenki tudta már, hogy visszaszoktam, kivéve a feleségemet. Emlékszem, mennyire meg voltam elégedve magammal, mondván, ha nem is szoktam le, de legalább sikerült csökkenteni a napi adagot. De a feleségemet nem lehetett becsapni. Rájött, szándékosan veszekedést provokálok, amit én egyáltalán nem is vettem észre, hogy aztán elrohanhassak otthonról. Máskor vásárlás ürügyén órákat töltöttem távol, vagy egyedül vettem részt olyan programokon, ahová máskor magammal vittem őt is. Ahogy szélesedik a szakadék dohányosok és nem dohányzók között, úgy szűkül a barátok és a hozzátartozók köre az átkozott dohánylevél miatt. A zugdohányzásban az a legrosszabb, hogy a zugdohányos fejében azt a tévhitet erősíti, miszerint megfosztják valamitől. Ugyanakkor az önbecsülés teljes elvesztéséhez vezet, hiszen egyébként becsületes emberek arra kényszerülnek, hogy becsapják a családjukat. Ezzel valószínűleg te is voltál így vagy most is. Velem számtalan esetben előfordult. Szoktad nézni a Columbo sorozatot a tévében? Minden epizód alaptörténete ugyanaz. A gonosz, általában gazdag és megbecsült üzletember elköveti az általa tökéletesnek hitt gyilkosságot. Önbizalma, hogy tettel leleplezetlenül marad, csak tovább nő, amikor a torzomborz és nem a legelegánsabb Columbo hadnagy megjelenik a színen. Columbónak megvan az az idegesítő szokása, hogy faggatózás után végre becsukja maga mögött az ajtót, abban a megnyugtató hitben hagyva a gyanúsítottat, hogy megmenekült. Majd mielőtt a tettes arcáról leolvadna az önelégült mosoly, újra bedugja a fejét az ajtónyíláson. Csak egy apróság, uram, hölgyem, biztos vagyok benne, hogy meg tudja nekem magyarázni. A gyanúsított elbizonytalanodik, és ettől kezdve tudjuk, és ő is tudja, hogy Columbo hamarosan 2 fára fekteti. Bármilyen gonosz bűntényről volt is szó, ettől a ponttól kezdve én mindig a gyilkosnak drukkoltam. Úgy éreztem magam, mintha én lettem volna a bőrében, ami ugyanolyan érzés volt, mint amikor titokban dohányoztam. Átkozottul teltek azok az órák, amíg nem gyújthattam rá, majd a kiosonások a garázsba egy mély szippantásra, a 10 perces vacogások a hidegben most azt mondatják velem, vajon mi volt ebben olyan élvezetes?
Állandóan féltem a lelepleződéstől, hogy a feleségem felfedezi a rejtekhelyet, ahová a cigit, az öngyújtót és a csikkeket dugtam. És micsoda megkönnyebbülés volt, amikor észrevétlenül sikerült visszaosonnom a házba, amit rögtön újabb gyötrődés követett, hogy vajon megérzi-e a lehelletemen vagy a ruháimon a dohányszagot. Minél gyakrabban vállaltam a rizikót, annál biztosabban tudtam, hogy előbb vagy utóbb lelepleződöm. Amikor valóban megtörtént, a végső megaláztatás és szégyen az azonnali láncdohányzásba való visszaszokáshoz vezetett. Íme a dohányzás örömei. Társadalmi szokás. Az, hogy manapság több mint 15 millió ex-dohányos él Angliában, annak a társadalmi ellenállásnak az eredménye, amely az 1960-as évek körül kezdődött. Annak idején a kemény fickók privilégiuma volt a dohányzás. Aki nem dohányzott, azt kényeskedőnek tartották, ezért mindnyájan keményen megdolgoztunk azért, hogy rászokjunk. A férfiak többsége büszkén szívta be és fújta ki a füstöt a bárokban, klubokban. A szórakozó helyeken pedig vágni lehetett a füstöt, a falak besárgultak a nikotintól. Mára a helyzet teljesen megváltozott. Ma egy erős férfinak nincs szüksége cigarettára. A ma embere nem függ semmilyen kábítószertől. A társadalmi elutasítás arra kényszeríti a dohányosokat, hogy komolyan elgondolkodjanak a leszokás lehetőségéről, mivel a mai dohányosokat a közvélemény gyengének tartja. Mára fény derült a dohányzás antiszociális jellegére. Végleg elmúltak azok az idők, amikor minden elegáns nő és férfias férfi büszkén tartotta ujjai közt a füstölgő cigarettát. Néhány évvel ezelőtt éjféltájt betértem egy étterembe. Már senki sem étkezett, mégsem dohányzott egy lélek sem, pedig az időpont is kedvezett volna. Önelégülten arra gondoltam, hát igen, úgy látszik, van gyümölcse a munkámnak. Megkérdeztem a pincértől, hogy tilos-e a dohányzás, mire azt válaszolta, hogy nem. Gondoltam is magamban, hogy bár rengeteg ember van leszokófélben, mégis furcsa. Ebben a pillanatban rágyújtott valaki a sarokban, mire utána felbátorodva többen is. Addig nyilván senki sem vette a bátorságot, hogy egyedül büdösítsen a nem dohányzók között. Manapság sok dohányos nem gyújt rá két fogás között, mert annyira feszélyezve érzi magát. Mások nem csupán saját asztaltársaságuktól kérnek elnézést, hanem körbenéznek, hogy esetleg másokat nem zavarnak-e. Ahogy napról napra egyre több dohányos hagyja el a süllyedő hajót, azok, akik még kitartanak, rettegnek attól, hogy ők lesznek az utolsók. Ne hagyd, hogy te legyél az. Időzítés. Mindenek előtt határozd meg magadnak azokat az időszakokat és alkalmakat, mikor a dohányzás fontosnak tűnik számodra. Ha mondjuk az üzleti szférában dolgozol, és azzal áltatod magad, hogy a cigaretta segít ellazulni, akkor válasz egy viszonylag lazább időszakot. Ne sajnáld rászánni az évi rendes szabadságodat. Ha inkább nyugodtabb, unalmasabb időszakban szoktál dohányozni, akkor pontosan az ellenkezőjét kell választanod megfelelő időnek. Nagyon fontos, minden esetben vedd komolyan a dolgot, a kísérletet tekintsd életed legfontosabb ügyének. Körülbelül 3 hétre előre tervezz, és próbálj meg előre számolni minden olyan eseménnyel, amely eltéríthet az elhatározásodtól. Ne riasszanak el az olyan alkalmak, mint esküvő vagy karácsony, feltéve, ha kellően felkészültél, és nem fogod magad hátrányos helyzetűnek érezni a dohányosok között, amikor elszívod az utolsó cigarettát. Tudatosítsd magadban a szörnyű ízt, a kellemetlen szagot, és gondolj arra, hogy milyen csodálatos lesz, amikor megajándékozod magad a végleges leszokással. Bármit is teszel, ne esd bele abba a csapdába, hogy azt mondod, most nem, majd később, és ne próbáld kiverni a fejedből a dolgot, hanem dolgozd ki előre az ütemezését, és készülj fel a megvalósításra. Ne feledd, nem mondasz le semmiről, épp ellenkezőleg, hamarosan csodálatos jutalomban lesz részed.
Az első pár évben volt egy paciensem, aki azt mondta nekem, utálom magam, amiért magához fordulok segítségért. Tudom, hogy erős akaratom van. Életem minden más területén én irányítom a dolgokat. Miért van az, hogy az összes többi dohányos a saját akaratereje segítségével szokik le, én pedig önre szorulok? Azt hiszem, meg tudnám tenni egyedül is, ha dohányozhatnék közben. Ellentmondásosnak hangozhatta a fenti pár mondat, de én értem, hogy mit akart mondani ez a férfi. Úgy gondolunk a leszokásra, mint valami borzasztó nehéz dologra. És mihez nyúlunk, amikor valami borzasztó nehéz dolgot kell végrehajtanunk? Kis barátunkhoz. A leszokás ezért dupla erőfeszítésnek tűnik. Nem elég, hogy nehéz feladatot kell véghez vinni, még az a támasz se létezik többé, amelyre ilyenkor számít az ember. Csak jóval a férfi távozása után jöttem rá, hogy a módszerem igazi szépsége éppen az instrukcióban rejlik. Továbbra is dohányozhatsz, miközben keresztül mész a leszokási folyamaton. Megszabadulsz minden kétségettől és félelmettől, és mire eljutsz az utolsó cigaretta elszívásáig, már nem dohányzó vagy, és örülsz ennek. Az igazat megvalva a leszokás legkönnyebb módja az, ha olyan időszakot választasz, amikor a legnehezebb a dolgod, mert éppen stressz helyzetben vagy, erősen kell koncentrálnod valamire. Viszont ha megtapasztalod, hogy képes vagy megbirkózni a feladattal, és élvezni az életet a legnehezebb helyzetekben is, minden más szituáció könnyebbé válik. Mindezt vedd baráti jó tanácsnak, ne utasításnak. Visszajelzésekből tudom, hogy sokan követték eredeti utasításomat az időzítéssel kapcsolatban, és megpróbálták késleltetni azt az ördögi utolsó napot. Ez a legérzékenyebb pontja a dohányzás csapdájának. Amikor komoly stressz ér bennünket, úgy érezzük, nem ez a legmegfelelőbb idő a leszokásra. Amikor viszont nyugodt periódust élünk, nem érzünk vágyat a leszokásra. Tedd fel magadnak a következő kérdéseket. Amikor az első cigarettát elszívtad, valóban úgy döntöttél, hogy életed hátralévő részében minden nap dohányozni fogsz, mert képtelen lennél abba hagyni? Természetesen nem. Szeretnéd folytatni életed hátralévő részében a mindennapos dohányzást, mert képtelen lennél abba hagyni? Természetesen nem. Akkor mikor akarod abba hagyni? Holnap, jövőre? Vagy azután? Az igazi csapda a következő áltatásban rejlik. Még nincs itt az ideje, holnap mindig könnyebb lesz. Néhány évvel ezelőtt azt hittem, hogy megéltem a világ összes félelmét. Öngyilkos érzések gyötörtek, nem olyan értelemben, hogy le akartam vetni magam a tetőről, hanem úgy, hogy biztosan tudtam, a dohányzás hamarosan ki fog nyírni. Azon keseregtem, mi értelme az életnek, ha le kell mondanunk fontos támaszunkról. Nem vettem akkor észre, hogy amikor fizikai és szellemi mélypontra jut az ember, bármi lehúzhatja. Most újra gyereknek érzem magam. Pedig csak egyetlen dolog változott az életemben, kimásztam a dohányzás sötét verméből. Tudom, hogy közhely ilyet mondani, de abszolút igaz. Ha egészség nincs, semmi sincs. Régebben azt gondoltam, hogy a fitness bajnokok boldogtalanok. Azzal ágáltam, hogy sokkal jobb dolgok is vannak az életben, mint a fizikai erőnlét, mint például egy jó szíverősítő, vagy a dohány. Ez teljes képtelenség. Amikor fizikailag és szellemileg is erős vagy, sokkal jobban élvezed a hullámhegyeket és kezeled a hullámvölgyeket. Hajlamosak vagyunk összetéveszteni a felelősséget a stresszel. A felelősség csak attól válik stresszessé, ha nem vagy elég erős, hogy kezeld. Nem a stresszes életmód, a munka, vagy az idő az, ami tönkreteszi az embert, hanem az úgynevezett támasz, amihez nyúl, amely persze merő illúzió. Gyakran ez a támasz az, ami halált okoz. Ugye már eldöntötted, hogy nem akarsz ebben a csapdában maradni életed hátralévő részében. Legjobb most azonnal, vagy minél előbb megszabadulni a betegségtől, ami az idő múlásával csak rosszabbodik. Gondolj bele, milyen gyorsan telnek a hetek az életünkben. Csak ennyire lesz szükséged.
Képzeld el, milyen csodálatos lesz, hogy életed hátralévő részét nem egy fejed felett gyülemlő fekete felhő árnyékában kell leélned. Ha követed minden utasításomat, még 5 napot sem kell várnod. Nem csak könnyűnek fogod érezni az utolsó cigaretta elszívását, hanem még élvezni is fogod.